Nagyon sokat matekozok mostanában. Most szeretném tényleg ezt megnyomni. Nagyon jó lenne, hogyha egy szuper jó érettségit írnék matekba. Emlékszem a Burger King előtt vártalak. Már ma is viszik kiállulni. Drági a fizetet. Egyik csigit szívtam, a másik után. Nőttem a buszok ablakán. Később megutaztunk a 4-es 6-oson. Neonfények mászkáltak az arcodon. Ott van, úristen. Ma is matek. Mindig csak matek. Szeretem amúgy a matekot, most egészen úgy érzem, hogy kezd menni a dolog. Szerintem. Életem leghosszabb évtizede. Ma átjött a Léna megismerni a Málnát, és a Málna kiszökött az utcára. Ez a vadállat ilyen ekkora patkányt vitt a szájába, meg ilyeneket csinált, aztán nagyon nehéz volt elkapni. Rangáltam, mint valami idióta, de meg lett. Nagyon durva, hogy miket csinál ez az állat. Reggel felrobbant a pattanás a fejemen, szóval most már kezd begyógyulni, remélem. Elméletileg működik a kamerám, viszont elkapcsolom a kamerám és fehér a képernyő. Elméletileg vesz fel videót, szóval elméletileg ezt is veszi. De nem tudom. Nem tudom, mit csináljak. Nem értem. Olyan esztétikus, olyan gyönyörű. De komolyan, hát mik ezek a színek? Mik ezek a szövegek? Ezt én csináltam. Legyen ez a sztrékem már. Ezt csináltam. Így a hétvégén.